rossz idő van. Rossz idő, kerekedett gyerekek pillanatok alatt. Tehát téged meg elütt autó, ha gyerek van. Most ez is elkap. Nem akarunk a kocsiba morzsikalni. Győzőnek nem vettünk zsömlét, úgyhogy fogyasszátok el. Finom? Nem? Volt. Ha jobb, mint a semmi, nagyon éhesek voltatok, egyetek. Már nem is akartam a kocsiba enni, én sem, megmondom az őszintét, mert féltem, hogy abból is van baj lesz, hogy leesik valami, vagy morzsálni fog a szendvics. Egyetek, virágokat, nagyon éhes volt a kislányom. Igaza volt a bácsinak. Vettünk volna haza. Bácsi, jó mondta. Hát ti nem szégyelitek magatokat, ott várok rátok, azt itt kint nyugodtan esztek. Hát álljon már meg a menet, hát már egész héten ettetek all-inkluzívos ellátás volt a szállodában. És te is egyet. És ma nem kelled meg te, hát te mindig éhes vagy. Te mindig éhes vagy. Győző, ne hát egész héten ettetek, ha nem lett az, mert itt van a kulcs, itt van a kulcs, Krisztián, akkor menjetek, ahol akartok, azt hagyjatok engem egy végén, az a kapu nem kulcs. Ott van, akkor benne a kulcs, az lecsátok, amit akartok, ha mindig éhes. Ez a kapukulcs. Nem érdekel, menjetek magatoknak haza nélkülem! Menj már barátod meg! De győző! Nem tudom, hogy mi történt egyébként, hogy mi váltotta nála ki azt, hogy most ennyire felidegesítette magát, hogy odaállt mellénk a kocsival, direkt kint az esőbe alvettük azt a szendvicset, ami egyébként nem volt finom, hozzáteszem. Tudod mit? Hagyjatok! Megyek magamnak haza taxival! De én nem hallok volna még sehol elég! Szia! Elég. Nem fogsz hihanyozni. Na gyerünk, Krisztián, pattanj be! Induljunk el! Hát de most elég, ő... Hát ő most ő nem jön. Na akkor, enyém lesz a boss hely. Nem hiszem, hogy még se essem egy normálisan. Ez a történet nélküle indult, nélküle indultunk el. Aztán most nélküle is végződik. Tehát egyre kevesebben vagyunk a kocsiban. Négyen indultunk el, majd kibővült a család. Öt tagúra Egerszalókon, hazafelé négyen indultunk haza, és hárman érünk haza. Mert már az egyik otthon van, a másik meg ki tudja, hol van. Nem tudni, mit hoz még a holnap, talán örömet, talán bánatot, nem tudjuk, de győző kiszámíthatatlan. Ebből ez a tanulság nekem. De elegem van az egész életemből. Ez minden volt, de nem nyaralás. Elegem van, nem bírom tovább. Elegem van. Hello, szia, ne haragudj, itt hagyott a családom, mert tisztára ki vagyok borulva, nyaralni voltunk, hazaviszel engem Tarjánba. Mert ezek állandóan esznek, húgyoznak, vigyél ma el, állandóan ennének, innának, nekem már bük... Hát elegem van ma, hogy nem laktak ki a négy napig a szállodába. Hát elegem van ma, ha félkötöm magamot. Elegem van ma, menjünk. Elegem van ma.